Az Európai Unió elődjét, az EGK-t 1958-ban alapította 6 ország. Nyugat-Németország, Olaszország, Franciaország, Luxemburg, Belgium és Hollandia. 21 állam csatlakozásával és közel 65 évvel később nézzük csak meg, mit gondol kicsin csapatunk az Európai Unióról, és hogy milyen Európában szeretnének élni a jövőben. A Közel-Keleten és Észak-Afrikában történt háborúk az Ukrajnában zajló események biztosan megmutatták, hogy Európának egy stabil katonai erőre van szüksége. Épp ezért mi úgy gondoljuk, hogy egy közös EU-s hadsereg jobban segítene megvédeni Európa határait és a szabadságot mindenhol a világon. A kínai gazdaság agresszív terjeszkedése és az energiaválság mind-mind katasztrofális hatással vannak az európai gazdaságra. Mi úgy gondoljuk, hogy egy közös uniós közgazdálkodás és külpolitika az EU-t sok kicsi gazdaságból egy hatalmas és megkerülhetetlen gazdasági tömbbé alakítaná át, és ezzel a polgárok javát is szolgálná. Az Európai Parlamentet 1958-ban alapították. Ezt a Brüsszelben található épületet bátran nevezhetjük a kontinens legjelentősebb politikai intézményének. Mi úgy gondoljuk, hogy a pártcsaládokra való közvetlen szavazás nem csak a közös EU-s ügyeket segítené elő, de sokkal átláthatóbb választásokat is eredményezne. Ez a mi Európánk.